Üdvözlök mindenkit! Én Zubel Gyula vagyok, az Inet Telekom ZRT-nek a tulajdonosa. Abból az apropóból készül most ez a videó, mert elérte az Inet hálózat 10 000 darab Cambium eszközt az elmúlt 7 évben. Ennyi eszközt telepítettünk és üzemeltetünk jelenleg a hálózatunkban a Cambiumtól. És ezért az a gondolat született bennünk, hogy megosztjuk veletek azt a tapasztalatot, amit ez alatt a 7 év alatt szereztünk ezekkel az eszközökkel kapcsolatban. A Cambium és a Zenyett Telekomnak a együttműködését nyilván az Access Point Kft. Katalizálta azzal, hogy összehozott minket. Ezért én nagyon hálás vagyok, úgyhogy köszönöm szépen. Azóta is jó az együttműködésünk mind a két céggel. Ez 2014-ben azzal indult, ez az együttműködés, hogy ha jól emlékszem, 100 PTP linket rendeltünk a 650-es szériából. Ez az eszköz engem nagyon lenyűgözött, mert már az első beta szoftveres változat is nagyon jól működött. És nem is kellett őket frissítgetni hibák miatt, gyakorlatilag megelőző karbantartásként frissítettük őket természetesen, de nem azóta sem volt jelentős hibánk az eszközzel, se a hardware-re, se a szoftverre. Ez egy nagyon bevált eszköz, ugyan az ára az jelentősen magasabb, mint a piacon lévő egyéb termékeké, de rendkívül stabilan tudtuk üzemeltetni őket, azóta is problémamentesen mennek. A folytatás az RPMP sorozat volt. 2016-ban kezdtünk el a Mikrotik multipont rendszerekről lefordulni és keresni alternatívát. Egyszerűen azért, mert annyi eszköz volt már a hálózatunkban, annyi végpont volt bekötve egy-egy állomásra, hogy már nem tudtunk tovább nőni. Tehát nem lehetett olyan mennyiségű ügyfelet bekötni ezekkel az APK-kkal egy állomásra, mint amit szerettünk volna. Ezért kerestünk egy olyan megoldást, ami jobban skálázódik, tehát sokkal több eszközt tudunk üzemeltetni, és sokkal több klienst tudunk üzemeltetni egyetlen egy bázisállomáson, ez volt a legfontosabb. Ehhez nagyon szükségünk volt a szinkronizációra, amit az RPMP-nek már a legelején is bevezették. Ez egy nagyon fontos képessége volt. Ez mellett rendkívül jó volt az ajtűrése, legalábbis a 2000-es sorozatnak. Az 1000-es sorozatot teszteltük, azt nem vezettük be, az nem tetszett annyira. A 2000-es sorozat volt az első, amit nagy mennyiségben elkezdtünk felszerelni. A 2000-es és a 3000-es alapjukból összesen több mint 400 darabot telepítettünk, és a kliensek száma is azt hiszem 7000 fölött van. És azóta is telepítjük ezeket a rádiókat. Igazából üzemeltetésben meg vagyok velük elégedve, nincs jelentős mennyiségi meghibásodásunk. A kezdeti szoftveres problémák azok idővel megszűntek, tehát a mostani szoftverek kiforrottak. A beszerzésük az helye közzel folyamatos, úgyhogy meg vagyok velük elégedve. Viszont ettől függetlenül elkezdtünk használni 2018-tól komolyabb multipont rendszereket a Cambiumtól, ez a PMP 450-es széria. Annak is a csúcs termékét, a Meruzát kezdtük el leginkább telepíteni. Ebből több mint 100 darab üzemel most a hálózatban az access pointok közül, és ezen több mint 1000 darab kliens üzemel. Ez is egy 5 GHz-es multipont rendszer, de sokkal magasabb standardeket tud megütni, mint az RPMP, ami egyébként szintén nem rossz. Ezzel általában üzleti vagy komolyabb ügyfeleket szolgálunk ki, ahol magasabbak a minőségi elvárások. Ezek a rádiók rendkívül jól tűrik az ajt, ebben a szerintem világ elsők a multipont rádiók közül. Tehát egy 90 fokos szektorantennára úgy lehet rákötni gyakorlatilag klienseket, mint hogyha pont-pont összekötetéseket hoznánk létre. És emiatt nagyon zajos városi környezetben szinte mindenhol elkezdtünk erre átállni üzleti ügyfeleknél. Sőt, például a Debrecent már csak ezzel építettük le. A 2019-ben kezdtük el az E3000-es APK-kat tesztelgetni, használni. Akkor még a szoftverük nagyon gyerekcipőben járt, tehát az a szoftver, ami az E2000-esen már viszonylag stabilan működött, a 3000-en még nagyon rosszul. Úgyhogy ott volt egy több mint egy éves ilyen delay, ilyen készenszünet. Viszont amikor megérett a szoftver, akkor ugye jelentős előnyöket tudtunk szerezni 3000-es APK-val. És elkezdtük kicserélni a már meglévő nagyobb rendszereinket, az E2000-es rendszereket 3000-esre. A kisebb területeken még mindig jól tudjuk használni a 2000-es APK-kat. És ami nagyon lenyűgöz a Cambiumba, ami nagyon pozitív, hogy a 10 pár évvel ezelőtt vásárolt Mikrotik SXT klienseket a Cambium által fejlesztett úgynevezett Elevate szoftverrel telepítve mai napig tudjuk használni a legmodernebb Cambium 3000-es RPMP szektorokon.
erre más gyártóképpen, még a saját termékeivel sem tud mindenki kompatibilis lenni, nem hogy más gyártónak a termékeivel. Természetesen az E3000-es rádió jobban teljesít a gyári AC és saját klienseivel, de föl lehet csatlakoztatni a régi Mikrotik NS klienseket is. Ez egy óriási feature, szerintem ez nagyon pozitív tulajdonsága a Cambiumnak, ez nagyon megkönnyíti a migrációt. Ez az elevét viszonylag lassan készült el, tehát az ígéretek után még szerintem 2 év volt, mire ez kiforrottá vált. De mostanra elég jó használható, és távolról is föl lehet telepíteni, és ezáltal jelentős mennyiségű munkaidőt tudom megtakarítani. Ugyanebben az évben, 2019-ben kezdtünk el nagy mennyiségben telepíteni CM pályázatot. Addig szinte kizárólag Mikrotik API-ket használtunk, Wi-Fi lefedő célra is, tehát ilyen beltéri meg külteri Wi-Fi-re is. De ezekben sokszor csalódtam, és rendkívül sok volt az anomália meg a probléma velük, tehát a képességük az igen szerény volt az én meglátásom szerint. Mind a Caps Managernek a működése szerintem nem volt elégséges, főleg az első kiadások. Mint pedig maga a rádiós része a Mikrotiknek. Ugyan a vételi érzékenységük viszonylag magas, tehát viszonylag rossz jelszinten is el tudnak üzemelni, de nagyszámú kliensnél mindenféle anomáliák alulnak, meg kompatibilitási problémák is felmerültek sokszor vele. Úgyhogy kiszerettem a Mikrotik Wi-Fi-ből teljesen, és most már kizárólag CM pályátot szerelünk. Ez ugyan jóval drágább, de még mindig jóval olcsóbb, mint az ilyen nagyon-nagyon high-end Wi-Fi-k, Aruba és a többi. Azokat szükségtelnek érzem, igazából én senkinek nem adtam el ilyen apét még soha. Viszont a CM pályátot azt bátran merem ajánlni. Én ebben az irodában is ezt használjuk például, otthon is ezt használom már, átértem rá. Az összes partnerünknél, ahol üzemeltetünk Wi-Fi rendszert, átértünk rá. Hotelekben Wi-Fi for e-utast csak ezzel építettünk már, és ezért közel 1000 darab apét feltelepítettünk az elmúlt bő 2 évben. Úgyhogy ez egy eléggé jó prosperáló történet lett a cég életében szintén. Mi annak az oka, hogy gyakorlatilag a piacon található, szinte legdrágább eszközökkel kezdtünk el építkezni? Nyilván a Ubiquiti-nek a termékei sokkal divatosabbak mai napig egyébként, és olcsóbbak. Mikrotiknek is a termékei jóval olcsóbbak, mint a Cambium Networks-é. Most lehet ezt itt szakmai gőgre is fogni nyilván, de a racionális indoka az az, hogy bizonyos hálózati méret fölött, amikor az eszközöknek a száma már több tízezer, akkor egyszerűen azok az eszközök, amiknek nincs megfelelő menedzsment felületük, tehát nem lehet központilag frissíteni őket. Nehéz az üzemeltetésük, mert állandóan frekvenciákat kell keresgélni az éterben, mert nem lehet őket szinkronizálni. Vagy nagyon sok időt von el az üzemeltetéssel az, hogy cserégetjük a meghibásolt eszközöket. Annyi munkaidőt emészt fel az üzemeltetése egy ilyen nagyméretű rendszernek, idézőjelve gagyi eszközökkel, hogy az eszközön megsporolt pénz, annak a sokszorosát költjük el a munkaidőre, és ez a mai világban, még most is, hogy gyakorlatilag minden drágul, minden eszköznek az ára gyakorlatilag most robbanásszerűen elkezdett nőni. A munkadíj akkor is jelentősen meg fogja haladni mindig. Tehát a humán erő költsége mindig sokkal több lesz, mint az anyagi jellegű dolgoknak a költsége. És az a tapasztalatom, hogy ezekkel az eszközökkel kapcsolatos üzemeltetési költségeink drasztikusan sokkal kisebbek emiatt. Hiába drágább maga az eszköz, ugye sokszor hangoztatták, hogy a total cost of ownership az hossz időn keresztül egy olyan eszköznél, ami mondjuk az elején drágább, de sokkal kisebb vele a gond, az néhány év alatt megtérül, és utána folyamatosan megtérül újra és újra. Tehát az a lényeg, hogy most van egy olyan hálózatunk, ami olyan stabil eszközökből épült föl, aminek az üzemeltetése viszonylag könnyű, ezért racionális anyagilag is. Mi ugye ezzel a technológiával gyakorlatilag viszonylag korlátlanul tudtunk nőni, amennyire a piac engedi, vagy amennyire a versenytársak engedik. Tehát sokkal nagyobbra tudott nőni a Zenet infrastruktúra, a Zenetes hálózat, maga a cég. Azáltal, hogy olyan termékeket kezdtünk használni, amik valóban arra lettek építve, hogy enterprise, tehát hogy nagy méretű házatokat lehessen belőle építeni. Tudnék még rengeteg példát mondani, az, hogy mondjuk egy 10.000 darab Mikrotik routerboardnak a megfrissítése mennyi ideig tart kézzel, egyesével, vagy esetleg a Dudin keresztül össze-vissza éjszakákon át, meg a CM Ison keresztül megfrissíteni 10.000 darab Cambium eszközt, tehát ég és föld. Tehát annyi munkaidőt meg lehet spórolni az üzemeltetéssel, hogy hihetetlen. Egy-egy kiszállásnak a költsége, ma már lehet, hogy több, mint magának a rádiónak az ára. Üzemanyag, munkaidő.
Nyilván a racionális érvek mellett van azért emocionális érv is. Én nagyon szeretem a jó eszközöket. Tehát minden ember, aki szakmunkát szeret végezni, az a legjobb szerszámmal szeret dolgozni. Tehát, hogyha nem a gazdaságosság a fő szempont, hanem a szakmának a szeretete, és az, hogy amit csinálsz, az jó legyen, akkor törekszel arra mindig, hogy a legjobb eszközöket használd. Legjobbnak lenni, a legjobb eszközökkel, a legjobb minőséget szolgáltatni, amit technológián belül lehet, az nagyon jól esik az ember lelkének. Tehát azért vannak szubjektív pontok is, ami miatt a Cambium mellett vagyok. Tehát a futottak még, meg jó lesz ez még, ez nem én vagyok. Tehát amit csak tudunk, tegyük meg azért, hogy a lehető legjobbak legyünk. Én így tudtam ezt elérni. Egyébként az évek bemutatták, hogy valószínűleg ez egy jó gondolkodás volt, hiszen jelenleg az országban messze a legtöbb ügyfelet mi szolgáljuk Kivifén keresztül. Jelenleg azt hiszem 20 000 darab ügyfél csatlakozik állazatunkra rádión. És ennek egyébként kevesebb, mint a fele. Cambiumos még csak.